Voltam egy helyszínen, ahol a mosatlan edényeket a kutyák nyalogatták el az udvaron. De vágom, az jó hely, nagyon jó hely, ott is van sztori, igaz, de jó, hogy mondtad. Hát igen, ott is van egy. És a legdurvább az egészben az, hogy eddig akárki látta az ott készült anyagot, képeken, meg videón néz ki. Nem hiszi el. Brutál jól néz ki. Tehát annyira jó a feelingje a helynek, hogy tehát nagyon, nagyon flash az egész, de tehát ott dolgozni, abba a kózba, ami ott van, az egy gyalázat. Üdvözlünk mindenkit, ez itt a Wedding Crew esküvői podcast első adása. Egy podcast, amiben esküvői szolgáltatókkal beszélgetünk szakmáról, fortélyokról, kulisszatitkokról is, illetve mindenről, ami esküvő és lakodalom. Kezdésként hadd mutassam be a mai adásunk szereplőit. Itt van velünk Sisák Zoli DJ. Őt szavazta. Kis János ceremóniamester és Hello, főfé. sziasztok. És Nagy József Joci, videós, esküvői videós. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Írtatok nekem egy kis bemutatkozót, amit most szeretnék felolvasni, azt szerint, hogy ti hogyan gondolkodtok saját magatokról, illetve összességében, hogyan foglaljátok össze saját magatok munkásságát, illetve személyiségét, úgyhogy kezdjük is el. Joci írta ezt esküvői videósként. Joci végzettsége szerint német szakos bölcsész és gyógymasször, főállásban egy informatikai multinál dolgozik. 2012 óta foglalkozik rendezvény videózással, 2022-ben állt át kifejezetten esküvői videózásra. Stílusára a dokumentarista megközelítés jellemző, igyekszik a háttérben maradni és a nap valódi hangulatát, különösen a buli pillanatokat megörökíteni. A pároknak mindig azt mondja, hogy a legfontosabb, hogy jól érezzék magukat és bízzanak a csapatban. Zoli 18 éve foglalkozik aktívan zenével. A falusi kocsmabuliktól a nagy klubokig végigjárta a ranglétrát, több DJ versenyen is dobogós helyezéseket ért el. Külföldön is szervezett és játszott magyar bulikat, jelenleg pedig egy meghatározó nyugati klub házigazdája. Az esküvők világát különösen szereti, mert számára az a legfontosabb, hogy a párok a saját zenéjükre élhessék át a nagynapjuk legjobb pillanatait. Jani eredeti foglalkozása teljesen más területhez kötődik, de 2014-ben a saját lakodalmán tett egy ígéretet, ami elindította ezen az úton, hogy vőfély vagy ceremóniamester legyen. Az első felkérések után egyre több esküvőn vállalt szerepet, ma már ceremóniamesterként és vőfélyként is dolgozik. Számára az a legfontosabb, hogy a pár úgy élhesse meg a napot, ahogy megálmodta, és ne kelljen terheket cipelniük, mert azért ő van ott, hogy ezt levegye a vállukról. Ez így körülbelül stimmel. Mondjuk igen. Jól Igen, stimmel. Oké, és rendben. Kezdjük is igazából azzal, hogy Joci, te azt mondtad ugye, hogy most jelenleg másik főállásod is van, és az a kérdésem, hogy ez körülbelül hogyan illik a videózáshoz, hogyan működnek ezek nálad, hogyan összeegyeztethető? Hát igazság szerint nehezen összeegyeztető, egy kicsit főleg a családdal, de ez egy hobbinak indult, a feleségem úszolására vágtam bele, igazából hobbinak indult, aztán egy kicsit gyorsan fölpörögtek a dolgok, mert második évben már tele volt a naptár, úgyhogy a főállás az a hétfőtől péntekig, szombat-vasárnap pedig a mellékállásé az utómunkával együtt. Úgyhogy nem egyszerű, de nem tudom, még az irányt, hogy átállok-e erre főállásba, vagy maradok még, ez még most pont így a kettőnek a határán billegek. Nyilván pénzügyileg ez nem egy egyszerű kérdés család mellett, de egyelőre ez a felállás. Zoli, te ugye mondtad, hogy a klub élet azért a munkád és az életed része, nyilván szereted, illetve voltál azért elég sok helyen fellépő, akár Békés Csabán is vagy elég sok helyen azért jártál már, de mégis ugye áttértél egy kicsikét ugye a lakodalmakra, illetve ott is, vagy mi a különbség, illetve mi volt az első alkalom, hogy te ugye lagzis zenét vállaltál? Hát az első alkalom az nyilván ez annak idején, nem is tudom, szerintem több mint 10 éve, volt gimis osztálytársamnak volt egy lagzi, és megkért, hogy nem csinálod meg? Hát mondom, mi lenne, ha csináljuk. És akkor ez így mondjuk úgy megtetszett, de
Aztán ugye nyilván sok volt ebből a sztori, sok volt a vízhangja, és akkor szépen lassan úgy, hát nekünk is lesz lagzing, de lesz zenekar, és akkor úgy utána kéne játszani, egy kicsit megcsinálod? Hát mondom, persze, csináljuk. És akkor utána jött ez a dolog, hogy hú, ez nem is rossz, ez tetszik, és ennek már lassan, hát 6. éve, mikor már azt mondom, hogy minden szezonra tele a naptáram. Uh-huh. És neked, hogy így erre, hogy néz ki egy hétvégét? Tehát azért mondjuk azt, hogy el tudsz menni akár több lagzira és meg bulira, vagy mondjuk egy ilyen sűrűbb hétvégét, hogy néz ki? Hát a sűrűbb hétvége az ott kezdik, hogy péntek reggel, nyilván helyszíntől függ, azért általában ilyen reggel 9-10 óra körül én indulok otthonról, nyilván viszem magammal a teljes felszerelésemet, itt most belegondolok a hangtechnikába, a fénytechnikába, a kábelekbe, stb. Szóval mindent. Általában jön velem mindig egy technikus, mert ugye hát a helyszínen ugye nekem mindig kell egy 2 óra alaphangom, mire minden úgy összeáll, meg minden úgy világít, minden olyan színű, amit a pár kért arra a napra. És akkor utána nyilván egy vendégvárástól hajnal 4-ig általában az kőkemény meló, meg utána el is kell pakolni, vissza az autóba, haza is kell menni, szóval ez egy 20 óra, ha nem is 20, de 16 biztos ez egy péntek. És tehát, hogyha most tippelek reggel 6-7-re hazaérünk, akkor nyilván egy kicsi alvás, és kezdődik a szombat. Megint szintén attól függ, hogy milyen messzire kell utazni, vagy esetlegesen milyen technikát kért a pár. Nyilván az igazítjuk az időbeosztást is, de sűrű. Tehát, hogy egy hétvége alatt azért a 30-32 óra egybefüggő meló azért az becsúszik. Jó hangzik. Hát jól hangzik, igen. Annyira nem kellemes így vasárnap reggel. És Jani, te ugye mondtad, hogy úgymond egy meggondolatlan kérdés, vagy hát legalábbis feltették neked egy kérdés, amire mondtad, hát persze, nyilvánvalóan, de ebből hogy lett végül mégiscsak egy ilyen komplett munka? Sorozatban jöttek utána a felkérések. Ez úgy kezdődött, hogy amikor hirtelen elgondolásból megkértem az asszony kezét, hát akkor vegyünk egy lakást. Hát persze a lakáshoz meg kell egymás, a banki dolgok. Ez valahogy úgy október körül volt, és hát akkor vágjunk is bele. És akkor a család segített megszervezni a dolgokat, hogy január 25-én nekünk lagzink legyen. Vagy 23? Bocsi, nem tudom pontosan most. Igen. Na mindegy, ez a lényeg, hogy kerestük vőfélyt, hívtam is, de hát valaki nem vállalta, valaki akkora horror árat mondott, hogy hát mondom, hagyjuk a fenébe, és akkor eszünkbe jutott, hogy kedves apósomnak a legjobb komáját megkérjük, hogy hát ha. És akkor ő azt mondta, hogy rendben van, elvállalja, ilyen rövid idő alatt is betanulja a szövegeket, csak keressünk neki szöveget. És akkor néztük az interneten, YouTube-on, vőfélykönyveket nézegettünk, és akkor az megtetszettek a szövegek, ez az egész dolog. Mert azért visszamenőleg meg kell azt is említenem, hogy nekem kedves nagypapám vőfély volt. Nagyon sokáig. És na mindegy, eltelt az idő, jött a lagzi napja, és akkor ott volt a család, szűk család, egy 50 fővel tartottuk meg, és kedves úrnak, a hugoméknak megígértem, hogyha már azért kicsit becsicsentett állapotban, hogyha lesz lagzitok, hogy leszek a vőfélyetek. Oké, rendben, ezzel nyugtáztuk is a dolgot, mondom, van még 2-3 éven biztosan. És akkor szóltak, hogy utána egy következő nap, vagy még aznap, már nem tudom, jó, hát akkor augusztus 2-án lakodalom. Mondom, mi van? Mondom, jövőre? Nem, most ebbe az évbe. Hát ilyen 6-7 hónapon volt akkor így felkészülni, meg lelkileg odarakni magamat, hogy akkor ezt meg kell csinálni, de 100%-ban, mert ha belekezdünk valamivel, akkor azt csak 100%-ra csináljuk. És akkor ott verseket kerestem, ami nekem tetszett. Van olyan versem, vőfélyversem, amit 4-5 versből raktam össze, és akkor eljött az augusztus 2, és akkor teljes márszélességgel oda az elejétől a végéig. Jó, hát az első persze izgulós volt, mert azért nem egyszerű egy dolog, hogy azért jó pár 10, 20, 30, 40, 50, 100 embert vezényelsz, és rád figyeljenek, de viszont azt mondták még ott a helyszínen, ahol voltunk a felszolgálók is, hogy azért az első volt, nagyon jó volt. Azóta azért jó pár verset elhagytam, amiket nem kellenek a nagy napon, de viszont azért jó pár megmaradt. Szóval akkor mondhatjuk, hogy mindannyiótok igazából elkezdett áttérni erre. És így kezdőként, most Jóci hozzád fordulok, amikor ugye azt mondtad, hogy áttértél az esküvőkre.
mondjuk rendezvényekről. Kezdőként milyen volt az, vagy azt elkezdeni? Volt-e benned valami stressz, vagy féltél-e, vagy illetve miért váltottál pontosan a rendezvényekre? Igazából mindig vonzott ez az esküvős világ. Nyilván azt gondolja mindenki, hogy anyagilag ez egy nagyon megérős dolog, ezt ugye rendszeresen meg is kapja szerintem a legtöbb szolgáltató. Persze, ezt mindenki. Aztán a kezdeti befektetések, amikor kiderülnek, hogy nem elég egy kamera, nem elég egy optika, hangrögzítés, világítás, ez ugye mindegyik szakmára jellemző, akkor kiderül, hogy azért a megtérülési pontok azért viszonylag messze vannak a kezdéstől. Igazából, ahogy bejött a Covid, akkor ezek a rendezvényes dolgok megszűntek, előtte mindenféle ilyen szakmai rendezvényen, testépítő versenynél ilyeneken dolgoztam. Ugye lakodalomban voltam már előtte is, magát az eseménynek a lefolyását az annyira nem volt újdonság, és van egy kedves közös ismerősünk, Tobai Be, a fényképész, aki segített nekem ebbe elindulni. Annak idején beszéltünk róla, hogy voltunk nála egy családi fotózáson, és kérdezgettem róla, hogy mennyire foglalkozik most ezzel, és akkor ő segített végül is az első munkákat megszerezni, és utána nyilván ajánlás útján jött a többi. Mi volt a pontos kérdés? Igazából csak mindent a kezdésről. Izgultál-e? Volt-e valami ilyesmi? Hát a legjobban, megmondom őszintén, a technikai bakiktól féltem. Tehát ott azért, hogyha a hang kimarad, vagy azt mondja egy gép, hogy viszontlátásra, akkor nyilván előszedi az ember a másikat, de azért ez maga az egész egy nagy stressz. Úgyhogy próbáltam mindent bebiztosítani, 2 vázzal indultunk, dupla hangrögzítéssel, hála Istennek lement minden rendben, de hát azért az első pár lakodalom az ilyen szempontból stresszes volt. Maradtam is le egyébként eseményről. A ceremónia utáni elpakoláskor kiderült, hogy a vőfély elfelejtett szólni, hogy egy ilyen 4 lovas intóval fognak majd bevonulni az eseményhez. De én erről szerencsésen lemaradtam, úgyhogy az jó, az a legjobb. Ez volt az első ilyen élményem, hogy nem sikerült valamit rögzíteni, mondjuk ez többször is előfordult utána, de probléma nem lett belőle. Nyilván vannak ilyen technikai idők az átállásokra, amiket egyszerűen nem lehet mellőzni egy kápolnából kipakolni, bepakolni, addig történik valami, ugye egyedül dolgozom, ezzel sajnos így nincs mit tenni. Lehet az elsőnél a kollega sokat ivott már addigra, amíg a ceremónia megkezdődött. Sajnos, igen. Erre is kitérünk, mert is egy ilyen érdekes tévhit, vagy hát ki tudja, hogy tévhit, lehet, hogy valahol ez így működik. Viszont Zoli, te így kezdőként főleg, mert nekem külön meséltem, hogy arra, hogy azért neked is voltak kezdésnél bakik, ha nem is a te részedről, hanem azért láttál egy mást. Például hogyan kezdted, mennyire izgultál, mennyire volt más, illetve milyen az energiát kezelni, illetve összességben a közönséget kezelni egy buliban, ahol ugye azért mennek oda szerintem az emberek, mert oda mennek bulizni rendesen, vagy mondjuk egy lakodalomban, ahol különböző korosztályok vannak, illetve különböző típusú emberek. Hát kezdjük a klubélettel, vagy hát a nyilvános rendezvénnyel. Nyilván itt visszamehetünk időbe is, 10 évvel, meg nézhetjük a 2025-ös szezont, úgymond. Nagyon sok minden változott. A 15 évvel ezelőtti, vagy 10 évvel ezelőtti dolgokhoz képest, ugyanis én azt látom már, hogy nem tudsz végig játszani egy zenét, tehát nem tudod átadni a zenének azt az érzését, amit ezelőtt x évvel meg tudtál tenni, ugyanis a közösségi média annyira fölgyorsította az embereket, hogy folyamatos impulzust kell adni az embereknek, ami azt jelenti, hogy 1,5-2 percenként neked durogtatni kell a következő zenét, mert különben nem leszel érdekes. És nyilván ez sok mindentől függ, de én azt látom, hogy a közösségi média a mai világban elengedhetetlen ehhez. A kérdésedre visszatérve, baki, hát az első lakodalmam az úgy indult, hogy egy zenekar után kellett zenéljek egy lakodalomba.
viszont nem ismertük egymást, én is kezdő voltam, én is odavittem a hangtechnikát, ők is odahozták a hangtechnikát, és a lényege az volt az egésznek, hogy én akkor még béreltem a hangot is, a fényt is, mindent, és nem tudtam úgy kontrollálni a dolgot, hogy minden egész éjszak úgy működjön, ahogy kell, és reggelre az egyik topládám az, ahogy illett, az úgy füstölt, és hogy fölhívtam a srácot, aki volt a technika, hogy ne haragudj, van egy kis probléma. Szóval amit kerestem, az első lagzimon az oda is lett a szervízre. Szóval itt azért sok kis apróságra is figyelni kell, mert ha ilyeneket csinálsz, hogy leég az egyik hangfalad, akkor az nagyon drága lesz. Úgyhogy ilyen apróságok voltak az elején, ma már hál' Istennek ilyen nincs. És Jani, te hogy élted meg a kezdésedet? Főleg, hogyha mondjuk a te részedet nézzük, ahol azért mondjuk lehet akkor még a vőfély klasszikusan működő formátum volt, ma már inkább ceremóniamestert szeretnének az emberek, nem szeretnék ezt a klasszikus vonalat, de mondtad te is, hogy izgultál, te is, hogy kezdtél. Hogyan alakult ez nálad akkor az elején? Hát igen, eléggé izgultam azért az első 10-20-30 lagzinál. Azért a kedves Harangozó László kollega, vőfé, most már nem műveli sajnos ezt a műfajt, ő mondta, hogy ő is izgul még mindig. De mikor elkezdi mondani az első mondatot, onnastól kezdve azt mondja, hogy semmi. És az tényleg nálam is így volt, hogy amíg el nem kezdtem, addig ott izgultam, hogy nem fogom összekeverni a neveket, minden jó lesz, nem felejtem el a verset. Ha elfelejtem, akkor persze improvizálni kell, de hát az is olyan, hogy volt, amikor felcseréltem őket, de azért azt is megoldottam a dolgot. Hát most már azért azt kell, hogy mondjam, azért jó pár lakodalommal a hátam mögött, hogy pontosan mennyi, azt nem tudom, mert én nem számolom. Nem akarok jubilálni, hogy mennyi volt, azt megmondja a számlatömb úgy is pontosan, de hát nem érzem szükségét annak, hogy most én azt mondom, amikor egy pár hogyha felhív, hogy én már 500 lagzin túl vagyok. Nem az a lényeg, hogy mennyi vagy túl, hanem az, hogy keressenek, hogy hívjanak. Mert hiába van 500 lagzit, ha olyan szar vagy, meg berúgsz éjfélre, mint a csacsi, vagy 10 órára. Úgyhogy lehet, majd külön még kitárgyaljuk úgyis ezt a témát. Úgyhogy végül az izgulás az már úgy elmúlt. Inkább azon izgulok, hogy ne jöjjenek olyan rokonok, akik nálunk ez a szokás, az a szokás. És akkor ezzel betaláljanak. Ajjajajajaj. És vannak azért, igen, hogy de hát ezt így kellene csinálni. De figyelj, mondom, a halat azt nem kell tanítani úszni. Meg azért ma... Na, azért most így jó, nagyképű vagyok, igen, de hát ez ti már ismertek. Remélem minél több pár fog még megismerni ezzel kapcsolatban. De viszont tényleg az, hogy minden simán menjen, nekem az a lényeg. Aha. Hogy az ifjú pár mihelyest megérkezek a párhoz a nagy napon, onnastól kezdve nekik csak azzal kelljen foglalkozni, hogy jól érezzék magukat. Majd én szólok, hogy mikor indulunk ide, ki, hova áll, mikor áll, mit csinál. Addig meg esznek, isznak, buliznak. Igazából ugye ami nagy különbség köztetek és köztem, hogy én ott tartok körülbelül, mint amiről ti beszéltetek most az elmúlt időszakban. A kezdésnél, az elejénél, amikor még izgós, stb. És mondtátok ti is, illetve tapasztaltam is, meg mondták mások is, hogy ugye lehet, hogy az, hogy valamit izgulsz, vagy gondolkozol azon, hogy mi lesz, meg vannak aggodalmaid, az egy idő után lehet, hogy felváltja a tapasztalat, és az abban azáltal szerzett megoldások. Ha elromlik a technika, ugye én ezt tapasztaltam. Úgy, arra tudsz fel is mesélni, amikor lagzol, 20 perccel kell új szerzőt szerezni. Majd a sztori résznél lehet erre kitérek. Nekem kevesebb van, de cserébe egy lagzi alatt lehet, hogy összegyűjtöttem mondjuk 3 lagzinyi problémát. De megoldottuk. Megoldottuk, igen. Nehezen, úgyhogy legalább van miről beszélni, bár ne lenne. És ugye elromlik a technika, elfelejtesz egy verset, vagy mondjuk szintén technika, vagy például ott is ugye valami összekeveredik, hogy maga az a tény nálatok is ugye fent áll már, hogy lehet, hogy ugyanaz a probléma előjön mondjuk, mint 5 évvel ezelőtt, de teljesen máshogy tudod a tanulságokból már ugye megoldani, gondolom. Zoli? Hát persze, de nyilván a technika is változik, meg fejlődik, de igen, tehát hogyha látod, hogy valami nem olyan, vagy éppen most csak annyit mond, valami zúg, vagy valami körülbelül 1 perc alatt lehet orvosolni a dolgot, ha felkészült vagy. Nyilván lenni kell mindenből pótnak, lenni kell mindenből olyan
felszerelésnél nálad, ami tudod, hogy idézőjelben fogyóeszköz. Tehát, hogy igen, lehet orvosolni. Én általában technikussal járok mostanában már. Fontos dolog. Én úgy gondolom, átállásoknál is, mindennél is jó, ha van egy olyan ember melletted, aki tudja, hogy mit csinál. Igen. Ugye ez az, amit mondtál, hogy melletted van. Joci mellett viszont lehet, hogy nincs. Neked a technikai problémák azok úgy oldódnak meg, hogy gyorsan akkor cserélsz valamit, vagy változtatsz a terven, és mondjuk máshogy veszed fel a dolgot, vagy ilyesmi. Hát hála Istennek lekopogjam, nagyon ritkán van olyan jellegű technikai probléma, hogy elromlik valami. Nyilván ezt próbálja az ember elkerülni az eszközválasztásnál, meg a befektetésnél, hogy egy olyan eszközbe fektessek, ami már egy bevált ipari standard, ugyanez a hangtechnikánál, mikrofonoknál mindennél érvényes, hogy rendezvényről olyat veszünk, ami nem az AliExpressről jött lehetőleg. Pontosan, igen. Úgyhogy hát túl nagy megfejtések nincsenek, a táskában lenni kell még legalább egy darab pótváznak, pótobjektívnek, meg ha van rá mód, akkor még egy gépnek, ami még mindig ott van, lehet ez egy régebbi, vagy bármi, meg még a zsebben ott van a telefon. Úgyhogy azt gondolom, hogy muszáj legyen B meg C terv is, mert amikor beüt a baj, akkor általában, hogyha az ember ideges, akkor még előfordulhat, hogy mondjuk idegenbe elhajítom még azt is, ami a kezemben van, mert annyira kapkodok. Úgyhogy volt már olyan, hogy a telefont vettem elő hirtelen a zsebemből, és azzal oldódott meg az egy szituáció. Ez így furán hangzik, meg lehet, hogy a megrendelőnek így utólag mondjuk, ha tudná, hogy az telefonnal lett fölvéve, akkor lehet, hogy ez szájhúzást okozna, de senki nem veszi észre. Tehát, hogy így, amikor ott van a többi anyag között hozzáfényelve, akkor az a pár másodperc, ami kimaradt, akkor az megoldódott máshogy. Igen, erre szokták azt mondani, hogy akkor vagy jó, hogyha technikai malőr van, vagy valami baki van, megoldod, és ebből a megrendelő semmit nem lát. Ennek így kellene lenni. Ennek így kellene lenni, pontosan. Igen. Viszont azért nem mindig csak a technika romalt, bár mondjuk tudom, azért a te esetedben a mikrofonnal van mindig szórakozás, amennyiben együtt voltunk veletek, azt tudom, hogy ha maximum, hogyha valami mikrofon probléma van, de hogyha nem az romlik el, hanem mondjuk a hangja. A hangot, hát elmegy igen, a hangot. Hát az a mumus. De hát most azért, mikor az elején elindultam ezen a pályán, akkor volt, hogy nem használtam mikrofont. És amikor ott jöttek a lagzik, hogy 40 fő, 60 fő, 80 fő, 150 fő, és akkor azt a 150 főt azért még torokban megpróbálom azért ott koordinálni őket, hogy halljanak mindent, az már úgy azért eléggé veszett. Ott már nem. Ott már volt, hogy másnap nem volt hangom. Volt olyan év, amikor kezdtem az első lagzival, másnap nem bírtam megszólalni. És az volt a szerencsém, hogy a következő hétvégén nem volt, mert volt egy hétvégém, ami ott utána szabad volt, és a második hétvégére jött úgy vissza a hangom, hogy normálisan tudtam beszélni. Hát én is akkor döntöttem el persze, hogy ezt a dolgot azért valahogy ki kell küszöbölni, hogy nekem a hangommal baj legyen. És hát vettem egy mikrofont. Persze az AliExpress eset. Mi mást venne, persze a hülye. Na, bocsánat. Jó lesz ez. Aha, első próba. Nagyon fasza, nagyon jó. 20 méterrel arrébb még mindig jó. Aha, csak amikor beálltak a vevő meg a mikrofon közé ketten. Akkor már oké, rendben van. Akkor vegyünk másik a drágábbat. Ugyanúgy. Hát mondom, nekem ki van most, hát mit csináljak? Jó, hát akkor beneveztem utána egy rendes mikrofonra, egy márkát lehet mondani, gondolom, egy Shure-ra. Persze. Mondom, ezzel már nem lesz probléma. Hát nem is volt az elején. Aztán jött egy-két helyszín, ahol péntekenként nem akart működni. És akkor mi a fenét? Na minden, azt a részét megoldottuk, azt tudom, hát az Olival utána ott. Igen. Pénteken az ő mikrofonja ment, szombaton az enyém. Igen, de ott a helyszínnek is egy olyan negatív dolga volt, hogy a szomszédban van egy MR vizsgálógép, és nyilván a frekvenciát zavarta, de ezt át kellett állítani, és utána működött. Ó, azzal nekem is volt bajom. A csiptetős mikrofon volt kiírta egyszer. Igen, úgyhogy ez ami most már egy mikrofon, beszereztem egy hangfalat is, majd ha a zenekarra dolgozok, akkor megmondom őszintén, hogy nem szívesen kötök rá az ő dolgukra. Ha DJ-vel, akkor ők általában úgy másabb a viszonyunk a DJ-kkel. A zenekarokkal is nagyon jó, amúgy semmi probléma, mert valakik szívesen rákötik, csak azért volt egy olyan, hogy én végeztem hajnal 1:30 körül, már nem volt tovább meló. Na mondom, akkor húzzuk már ki az cuccomat, és akkor összeszedem, hazaviszem. Aha, még egy 3-4 órát ott, hogy ültem, elkezdtek zenélni. Azt gondolom, hát nem hiszem el, hogy
Jó, hát mindegy, nem lényeg, mert most másfél óra kevesebbet alszok, hogy mire hazaérek is, de ott megtanultam, másnap reggel fölkeltem, és akkor egy hangfalat, állványt, mindent hozzá. És akkor azóta ilyen teljes szettel járok én is, hogy ne az legyen, hogy másfél órát még ráhúzok, vagy 3-4 órát, akármennyit. Jó, nincs időkorlát, de azért, hogyha végzek utána már a buliban már nem szoktam ott maradni. Az már az ifjú párja, az aljasodásé, meg a DJ-é, hogy ő is nyomja neki. Azt hittem, azt fogod mondani majd elmegy a hangot problémára megoldásként, hogy olyanokat vetettél be, mint az énekesek, hogy valamivel gargalizáltál, vagy elkezdtél készíteni. Pálinka. Nem használtak is semmit. Próbáltam, hogy ilyen cukrot, olyan szopogatós, ilyen torogsprayt, semmi. Hát azt, hogy meg is néztem is, hogy a színészek mit használnak, de hát... Na, igen, azt mondom. Bocsánat, lószart nem használt. Nem? Semmit. Itt megint vissza kell menni arra, hogyha minőségi technikával dolgozol, nincs ilyen probléma, pont. Igen, meg most már én is álltam arra, hogy amíg kint vagyunk a szabadban, addig próbálom úgy, nem ordibálva, nem csak hangosabban beszélni, azért csak meghallják úgy is, hanem akkor meg kicsit hangosabban szólok, hogy odafigyelnek, de viszont bent a termekben már mikrofonnal. Aha. Majd akkor a zúgás van, akkor a búgás, azért ott a teremnek az adottságai, és mindegy, hogy nem adottságai, hogy milyenek is, hogy azért ott jobban érvényesül így a hangom is. Meg azért nem nyírom ki. Persze. És kicsikét ugye most összefoglaltatok, hogy mik azok, amik a ti oldalatok, viszont biztos vannak olyan kérdések a mai napig, amik ilyen tévhitek, és mondjátok el nekem, hogy mik a legnagyobb tévhitek szerintetek a ti területetekkel, szakmátokkal kapcsolatban, amit mondjuk állítanak, vagy kérdeznek folyton, ami miatt aggódnak, ami miatt kérdeznek. Jóci? Hát a legjobb, amivel találkoztam eddig, az volt, hogy megkérdezték, hogy egy 5 perces highlights videóért miért kell egész nap kamerázni. Ez volt talán így a legérdekesebb dolog, amit ugye el kellett magyarázni, hogy miből áll össze egy 5 perces összeállítás, ami az egész napról szól. Összességében talán nálam van a legkevesebb olyasmi, amit nem értenek. A zeneválasztással szokott mindig kérdés lenni, hogy lehet-e nekik jogdíjas-e, nyilván ezt tisztázzuk, hogy mire szeretnék használni, hova akarják kitenni, erre mindegyikre megvan a megoldás. De összességében itt olyan túl nagy megfejtések azért nincsenek. Csomagajánlatokkal dolgozom, itt a hosszokkal van variáció, hány perces, egésznapos anyag, rövid anyag, közepes anyag, nem szoktak... Ami igazából, ami felszokott merülni kérdés, az az, hogy nekik mit kell csinálni, hogy jó legyen a videó. El szoktam mondani, kicsit Janihoz kapcsolódva, hogy amikor megérkezem, akkor én utána ott vagyok velük egész nap, és nekik csak ott kell lenni és megélni azt a napot, jól érezni magukat. Gyakorlatilag a csapatnak a többi tagja arról gondoskodik, meg azért vagyunk ott, hogy minden úgy nézzen ki, meg olyan legyen, amilyennek lennie kell. Bár azért pont a terészetre tudok tévhitet mondani, ez említettétek a telefonos, előveszem a telefont és videózok, illetve ugye ezen is van különbség, hogy mondjuk lehet ki csinálja, hogy fordult elő az, hogy azt mondták, hogy hát ezt én is fel tudom venni telefonnal. Hát operatőrök, meg fotósok mindig vannak, minden lakodalomban vannak kollégák. Mennyi diszkóssal találkoztam már én is. Igen, és amikor a Józsi bácsi beáll a fixen letett kamera elé, mert ő veszi a kis régi zével, tudom én, a Huawei P30-ával a szertartást, azt nagyon szeretitek. Igen. Komplett portfóliókat szoktak bemutatni, YouTube csatornákat. Wow. Gyönyörű mixeket kapok én is sokszor, hogy ezt tedd már be. És akkor látod, hogy Koronita mix 26 perc. És akkor olyankor szoktam jót mosolyogni, hogy oké, nem soká. Köszi, és ennyi. És van egy pendrive-od utána. Igen. Igazából majd így erre összefoglalóként annyi, hogy nyilvánvalóan fogunk majd beszélni nagyon sokszor különböző ilyen élményekről és hasonló dolgokról, mert azért valljuk be, nyilván nagyon sok ilyenetek van, hogy milyen félreértések és hasonlók vannak, de most így konkrétan mi jut eszedbe mondjuk neked, Jani? A vőfé és a ceremóniamester. Kiírják, hogy vőfét és ceremóniamester keresnek, megkeresnek valamely, ajánlanak csoportokba, ők nekik ceremóniamester kell. Jó, oké. Megyünk végig a dolgokon, hogy akkor mit szeretnétek, hogy szeretnétek, jó, rendben van, és akkor sokszor néha hátsó részről is, szülők részéről is, de azért csinálni kéne egy kikérőt.
Nem, ceremóniamesterként nem jó, kikérő, oké, az még más, de hogy búcsúztassunk is már. Meg hozzunk neked szallagot. De most mondom, ceremóniamester a pár, és nem tudják a különbséget közte sokan, hogy mi az, hogy ceremóniamester és vőfély. Hát a vőfély akkor, ha a vőfélynek kell mennem, ha hoznak már szallagot, meg kikérő, meg búcsúztat, akkor öltözzünk fel a népies ruhán, hagyományosabban, és akkor nagy bot, szallag, mindent, ami kell. Akkor rímekbe beszéljünk, de hogy az ifjúvár meg ceremóniamestert szeretne. Hát, de ez is kell. Na most akkor döntsük el, hogy öltözzek. Megcsinálom minden, hogy végül is, mert nekem teljesen mindegy, de most, hogyha felöltözök innyakendő öltönybe, akkor ne kelljen megcipelnem a botot magammal. Úgyhogy itt ezekkel a fogalmakkal néha van egy kis probléma, de általában a legtöbb pár mostanában már azért annyira felvilágosult, hogy tudja, mi a különbség. De ha beesik egy ilyen extrém kérdés, akkor szerencsére így visszatekintve a kezdésre, amikor elkezdtem, akkor csak vőfélyként nem okoz problémát. Uh-huh. És hogy ugye most mondtad, hogy most már lehet, hogy kicsit többet tudnak. Nyilván van több információ áll rendelkezésükre, ott vannak a rövid videók, illetve Zoli is említette a TikTokot és hasonlót, ahol azért már nagyon-nagyon utána néznek tapasztalataim szerint ugye az ifjú párok, ugye főleg a túlságosan is. Igen, és ugye erre akartam kérdezni, hogyha túlságosan is, illetve tényleg nagyon tisztában vannak, ott van náluk az információ. Nálad miket szoktak ilyen tévhitként felhozni? Nekem nagyon könnyű, mindig ez a tévhit. Jaj, neked nagyon könnyű, csak nyomkodni kell a gombokat. Hát nem így van. Így van, valóban. És ez az igazság. És amúgy ez az igazság, mert valóban gombokat kell nyomkodni, de azért azt tegyük tisztába, hogy egy esküvőn vagy egy lakodalomban azért az a előtte lévő otthoni munka, a párral való megbeszélések során, amit mi összeraktunk, zenei listát, vagy amit a pár szeretett volna, az nem kis meló előtte összerakni, nem kis meló összevágdosni azokat a sortokat, ami mondjuk egy játékhoz kell, egy bevonuláshoz kell, egy tortához, stb. Tehát ezeket mindet előre otthon meg kell csinálni, és mindig mindent a megfelelő időben kell indítani, vagy játszani, és látnod kell a táncteret. Nálam ez a lényeg, hogy látni kell azt, hogy mi az, amire mozdul, mi az, amit élvez, mi az, amit nem, és hogyha nem reagálsz időbe, akkor baj van. Tehát, hogy akkor akár egy rontott zenével is le tudod ültetni a táncteret azonnal, vagy egy olyan zenével vissza tudod hozni a táncteret, ami mondjuk annak a brigádnak mondjuk a kedvence. De mondom, tehát számtalan szó volt ilyen, hogy én azt hittem, hogy egy zene mondjuk működni fog, és így néztek rám 70-en, hogy most akkor ez mi? És manapság egyre több ilyen van, hogy azt hinnéd, hogy működik, de nem. Viszont mondom, a legnagyobb tévhit ez hogy te csak gombokat nyomkodsz. És ez milyen könnyű, meg milyen egyszerű. Miért nem azt játszod, amit én akarok? Tehát, hogy ugye itt azért 11 évfél után, mikor már a pálinka mindenkinél győzött, akkor nagyon sok diszkós van, aki hirtelen eljátsza azt, hogy ő most azonnal, és én addig innen nem megyek el, amíg a zenémet nem hallom, azt őt nem érdekli, hogy éppen abban a zene környezetben nem fér bele, nem adja ki, nem odaillik, nem olyan stílus, stb. Szóval ezt meg kell tanulni kezelni. Uh-huh. Meg akkor igazából összefoglalhatjuk ezt így mind a hármótok oldaláról, úgyhogy a legnagyobb tévhit mind a hármótokkal kapcsolatban, és majd ugye a későbbiekben lesznek más szolgáltatók is, akik ugye bemutatják a területeket, az, hogy sokkal komplexebb az egész, amit csináltok, mint amit ugye elsőre képzel az ember. Mondhatjuk ezt is. Hát szerintem mondhatjuk, igen, mert azért nekem is azt mondják, csak beszélni kell. Hát persze, beszélni kell, meg ott vagyok. Igen, de azért ott nem látják azt se, hogy nekem egyeztetni kell a videóssal, a fotóssal, a DJ-vel, a helyszínnel. Hova álljanak be, amikor fotózkodunk, mert nekik nagyon szép az a zöld háttér, csak olyan fényt kap a videós is, meg a fotós is, hogy esélytelen a jó képeket, vagy hát piszkos sok utómunkával azért jó eredményt hozzanak ki, és lehet, hogy csak egy pici szögváltás kell, és már nekik annyival kevesebb lesz rajta az utómunka, meg ott vannak a felszolgálók, a konyha, amikor azt mondják, hogy 7 órakor vacsorázzunk, a konyha már kész van, meg van beszélve, de még ezt játsszuk le, persze, hát ők nem látják azt, hogy nekem már kedves édesanyám otthon csuklik, ma úgy színnak bent a konyhán. Tényleg, meg volt beszélve, akkor meg van beszélve. Na, az végül is ez a két időpont, ami szent, a szertartás és a vacsora. Mert azt a kettőt, ha nem tartjuk be egy percre pontosan, akkor a leves hideg lesz. A szertartást nem tartják meg, mert elcsúsztunk vele. Inkább legyünk ott hamarabb. De ez
így működik. Úgyhogy Tehát itt is, ha vissza gondolsz, akkor itt is megint mi a fontos, hogy megbízható technika legyen mögötted, mert a videósnak, a fotósnak sem mindegy, hogy milyen fénnyel van megvilágítva az adott helyszín, mert anélkül, ha nincs jó világítás, nincs jó videó. Hát igen, belemeltünk majd abba is, hogy neked jó, hogyha le van kapcsolva a villany és a fények azért látszódnak, de a Jocinak meg hát az egy rémálom lesz, meg a lézerek, hát de hát ez megint egy az más már téma. az normális esetben az egy alap dolog már, tehát hogyha ebbe gyakorlott vagy, akkor tudnod kell azt, hogy a fotós ezzel nem szimpatizál, és én úgy gondolom, hogy egy elegáns lakodalomba a 2026-os szezonban már nem illik egy lézer. Tehát, hogy ez igen, már lejátszott igen, történet. igen. Tehát, hogy ez már nem. Igen, meg azért többször dolgoztunk együtt, meg dolgoztam más DJ-vel is. Volt, ahol szinte koromsötét volt. 2 méterre nem láttam el, csak a fények jöttek a szemembe, de azért több helyszínen is voltunk, és azért ott meg lehet találni, mert a videósnak is jó, meg a fotósnak is jó. Persze. Fények, és akkor meg a DJ-nek is, mert azért azt is, ott megint én vagyok az ütköző, hogy várj, kapcsoltasd fel a villanyt. Oké, jó, rendben van. Kapcsolt van a lemel, nem látszanak a Oké, rendben. Igen, ha van rendes fénytechnika, akkor ezzel nincsen baj, mi nem tini diszkóban vagyunk 2005-ben, hogy mindenki is márulni akar a sötétbe, hanem... Ez nem erről szól, igen. Itt a letisztult színekkel, fényekkel sokkal előrébb vagyunk, mint egy régi lézerrel akár. Igen. Hát mondhatni akkor, hogy jó igazából összeülni és ilyenekről beszélni, mert ugyanakkor, hogy nyilván ti mindannyian tudjátok, hogy mivel készültök, mögöttetek van a tapasztalat, de hát házasodni jobb esetben. Egyszer házasodik az ember, és először ugye a legfontosabb, mert ugye másodjára már ő is tapasztalt. De figyelj, jól csinálod elsőre, akkor ő is, a férj is téged fog hívni következőleg, meg az asszony is, hát akkor még egy-két Laci. Úgyhogy azért érdemes ugye ezekről beszélni, meg azért is igazából hoztuk létre ezt a beszélgetést, hogy megismerjék ezt az oldalt az ifjú párok. Fontos azért nekik is látni, hogy igazából milyen felfogások vannak, hogyan érdemes megközelíteni ezt az egész dolgot. Még egy lehetőség, hogy kutassanak a közösségi médiában, igen. Vannak. Aztán majd rád fognak hivatkozni, hogy a DJ azt mondta az adásban, úgyhogy biztos igaz. Kövessetek be minket Facebook, TikTok oldalon és Instán is, mindenütt. És akkor nyilvánvalóan visszatekintve a hosszú időre, kedvenc sztorik vannak, amik mindig megmaradnak, amiket úgy tudtok elmondani nyilvánvalóan, hogy azért az a ti oldalatokra vicces, szórakoztató, vagy valami hasonló. Joci, valami, ami megmaradt és örökké megmarad? Hát nem tudom, hogy lehet úgy előadni, hogy ne feltétlenül ismerjen magára, mondjuk a helyszín. Nyilván ezek a legdurvábbak azok negatív élmények, ezt így nehéz úgy tálalni, hogy ne sértsek meg vele senkit. Nekem most az egyik az ilyen egyik kedvencem, az egy közös munkánk volt, amikor a vőlegény és a mennyasszony éjfélkor egy elég érdekes dalra vonult be. Nem tudom, emlékszel rá? A Rózsaszín Pitbull. Egyébként ugyanezt akartam elmesélni, tehát ez most viccen kijött. Ugyanez volt az agyamban nekem is. A Kispirics volt. Kispirics, igen. Utána volt másik is, csak ez kicsit robbantotta a bulit. Szerintem arra ment a belga. Igen. Tehát a belga tehát Kispirics és belga 1-2 H. Tehát ez volt a kombó. Éjfélkor, ahol a nász népnek a 80%-a ugye szerintem 60 pluszos volt. Így van. Ez a tavaly júliusi lakodalom? Igen. Jó, ott én is ott voltam, jó, akkor ezt együtt értem. Csak nem emlékszem már rá, de na, tehát ez az. Erre emlékszem, igen. De Joci mesélj el, mert ez így hiteles. Nekem ez volt most közelmúltban maradandó. Volt egy szörnyetek helyszín, ahova nem szeretnék többet menni, azt nem tudom, hogy ére elmondani, hogy mik voltak. Én általánosságban. Ki lesz sípolva legfeljebb, most tudjuk már róla azért. Igen. Hát voltam egy helyszínen, ahol a mosatlan edényeket a kutyák nyalogatták el az udvaron. De vágom, az jó hely, nagyon jó hely, ott is van sztori, igaz, de jó, hogy mondtad. Hát igen, ott is van egy. Szerintem ennyi elég belőle, illetve a hűtést úgy oldották meg, hogy ilyen mezőgazdasági locsoló fejekkel locsolták a cseréptetőt, ami csöpögött be
az illesztések Na, erre között. kíváncsi vagyok, hogy ez hol van. Úgyhogy a nem is kijutás volt is egy kriminális dolog, Most már tudom. esőbe is, szárazon is, úgyhogy, és a legdurvább az egészben az, hogy eddig akárki látta az ott készült anyagot, képeken, meg videón Azt nem hiszi el. brutál jól néz ki. Tehát annyira jó a feelingje a helynek, hogy tehát nagyon, nagyon flash az egész, de tehát ott dolgozni, abba a kózba, ami ott van, az egy gyalázat. Egy budapesti fotós kolléganővel dolgoztam, hát ő konkrétan sokba volt. Igen. Én még a párt is ismerem. De te is, személyesen. És bocsánat, még eszembe jutott rólad, amikor mondtad, ez is nálad szerintem egy ilyen visszatérő dolog lehet, amikor mondjuk egy videóban nem szerepel egy bizonyos személy, még egy 150 fős lakodalomban, és megkérdezik, hogy hol van mondjuk Pistike a videókról, és nem tudod, hogy ki az a Pistike. Igen, ez sajnos ez visszatérő dolog. Egyébként az egyik oldal az, amikor megkér valaki, hogy ne szerepeljen a videóba. Azt is viszonylag nehéz megoldani egy tánctéren, hogy ő ne legyen rajta soha, ezt így kikeresni, ezt a részt. Illetve a másik az, mikor vannak ilyen konkrét kívánságok, hogy egy gyerek, vagy egy valaki, aki amúgy például egész este nem táncolt, az miért nincs benne az anyagba. Ezt nehéz azért jól lekommunikálni. Általában meg szokott lenni, csak ezzel az szokott lenni a baj, hogy próbálom ezeket mindig tisztázni előre, hogy van-e olyan kívánság, van-e olyan nagymama, nagypapa, akit mindenképpen szeretnének, hogy rajta legyen. Ezt nyilván erről tájékozódik az ember, hogy a család kicsoda. Persze, tehát a másnap akkor megkérdezem a többi kollégát, hogy tudják, hogy kik a családtagok, hogy mindenképpen rajta legyenek, de sajnos előfordul olyan, hogy utólag, mikor már megvan az egész anyag vágva, akkor kell visszakeresgetni, hogy valaki, akire ők jobb esetben adnak egy fényképet, hogy akkor kit keressünk ki, és akkor utána bekerül az anyagba, mert az egy nagyon ritkán fordul, hogy valakiről nincsen kép vagy felvétel, de maga az a plusz munka, amit ez jelent, azért az egy viszonylag kellemetlen. Szóval akkor mindenki szóljon előre, hogy lehet. Igen, most ezt nyilván nehéz így előre megbeszélni. Persze. Tehát ezt a pároknak mindig elmondom, hogy ha van bármi olyan észrevételük, akkor szóljanak, és meg fogjuk oldani. Mert nincs belőle sértődés, meg nekik is meg kell érteni, hogy nem úgy dolgozik az ember, hogy minden egyes pillanatot az összes helyszínen fölvesz egyszerre, és akkor abból válogatunk, hanem egy ember egy látószögbe dolgozik, és hogyha valaki egész este a sarokba ült, akkor az valószínűleg viszonylag keveset fog szerepelni felvételen. Itt is vissza tudsz erre kanyarodni, hogy na igenis nagyon fontos az utómunka, meg az a dolog, hogy legalább 2-szer, de inkább 3-szor le kell ülni a párral, az infókat megbeszélni, mind fotós, mind videós, mind ceremóniamester, mind DJ részről, hogy ne nagyon érje meglepetés, mert fontos. Persze. Igen, azért ott a események sorrendjét is elég jó nehéz összeállítani néha, amikor már késztények elé állítanak, hogy 5 órakor lesz a szertartás, 7 órakor vacsorázunk, vagyunk 100-an. Mondom, de fényképezkedni kell, ceremónia, meg besűrítünk mindent egybe. Meg előtte még van 100 kilométer utazás, hát, igen, itt van kikérő, ott van Lányosház, trallal, és akkor ezért mondom én is mindig, hogy engem meghívó tervezésnél már keressenek, mert segítek. Innen mennyi az út oda, onnan mennyi, itt mennyi időt töltünk, ott mennyi időt töltünk. Erre adjunk még 10 percet rá, hogy legyen időnk inkább. Mi várjunk egy 5-10 percet, mint hogy ránk várjanak. Na azért a sztoriról visszatérve itt a milyen kellemetlen dolgok lehetnek a lagziba. Nekem is volt olyan, hogy nagyba megy a buli odabent, kint állok, nézelődök én is, hogy mondom, mit kellene majd csinálni, hogyha véletlenül lejjebb esik a hangulat. És oda jön a hölgy, ott beszélgettem, ott 3-4 sráccal. Oda jött egy kis aranyos hölgy, azt mondja, mi már voltunk együtt. És végignézem, mondom, szívem, hát ne haragudj, de nem lettél nagy élmény, mert nem emlékszek rád. Azt mondja, nem úgy te, azt mondja a lakodalomban. Hát igen, ez az, amikor hamarabb beszélek, mint gondolkoznék. Szegény elvörösödött, de utána jót röhögött rajta. Igen, itt visszatérve még Jocinak a helyszínére, ami a kutyák mosogattak. Ott hát, ne haragudjatok, hogyha véletlenül felismeritek majd, de hát remélem nem. Vagy nem nézik meg, akiknél voltam, de biztos igen, remélem. Ezért be is követnek. Na, hát ott is volt egy kedves vendég, hát eléggé becsicsentett. Aztán ott kerülgetett, jött-ment, nem mondom, hogy pontosan ki volt a családban, eltűnt. Na hát én végeztem, megyek hazafele, Igen, megyek ki a földúton, nagy szalmabálák, egyszer csak meglátom a szemem sarkából jobb oldalról, hogy mondom, ott egy zsák, fél zsák kukorica vagy búza, mondom, milyen kurva jó lesz az horgászni. Na mondom,
Megállok, zseblámpa elő, Az keresztanyágon. rávilágítok, és akkor ott fekszik valaki a szalmabál, a körbáláknak a tövébe. Na jó, hát mondom, ezt nem fogom betenni a kocsiba, visszamentem a helyszínre. Szóltam, hogy mondom, megtaláltam az illetőt, aki elveszett, és megkérdezték, hogy mit csináljunk vele. Hát mondom, főzessetek vele paprikás krumplit. Hát nem kéne, érte kéne menni, azért már elég hűvös van, már akkor ősz volt, és hát akkor jöttünk, utána egy másik autó, utána megmutattam, hogy hol van, beültették és visszavitték. De mondom, hogy ott hagyják megfagy. De hát azért a mézes pálinkáról tudni kell, hogy az mocskosul. Becsapós volt ott azon az este. Itatta magát, aztán meghatott is. Téged miatt a sztori, Zoli esetleg? Van Hát, hasonló? Hasonló. Nekem egy negatív jutott még most így hirtelen eszembe, és pont ez a tavalyi évnek a záró lakodalma volt. Nem akarok nevet mondani. Volt egy idézőjeles, szerintem már nagyon sok lakodalom mögötte, szerintem nem, na mindegy. Volt egy srác, ő volt a Vőfének nevezett valami, és ugye meg volt pontosan tervezve a bevonulás, a torta, ahhoz a zene, a menyecsketánc, a mennyasszonyrablás, tehát mindenhez föl volt építve egy zene, mindenhez megvolt az időpont, ami megvan, és már ez borult a bevonulásnál, hiszen ugye arról volt szó, hogy mint egy átlagos lagziba, hogy leül a násznép, és akkor bevonuló zene, zsebkendő, pörgetés, stb. És vége lett a ceremóniának, mondtam a srácnak, hogy akkor haver intézzed, küld be az embereket, és akkor, ha intesz, akkor indítom a zenét, én, ahogy szoktam, megbeszélem a párral, ha bólintok, akkor indulhatnak, stb. Jó. Ez úgy simának tűnt szerintem. Aztán úgy kezdődött a dolog, hogy kettes sorba állította a násznépet és a vőlegény menyasszonyt előre, és akkor így pislogtam bent, hogy most akkor mi van? És én mondom, mi? Általános iskola 3. osztályba megyünk át az ebédlőbe, vagy mi lesz? Fogták egymás kezét. Hát körülbelül. És akkor így nekem meg kijött a számon akaratlanul hangos, hogy te mi a bánatot csinálsz. És akkor így 140 ember röhögött rajtam. Többek között mondjuk a mennyasszony pont nem, mert ő meg olyan ideges lett, hogy majd elsírta magát, na aztán jó, megtörtént a bevonulás nagy nehezen, de ugye én szoktam beletenni egy-két extrát a vacsora közbe is. Most ezt nem árulom el, mert nem akarok senkinek se extra ötletet adni. Megtudják, hogyha téged választanak. Igen. Tehát én szeretem azt, hogyha a vacsora közben is történik valami, stb. Vagy minden játékhoz összevágni dolgokat, na mindegy. És ezek se jöttek össze. Tehát, hogy ez általában 10 lakodalomból 9-ben működik. És meg volt beszélve, ki voltak az asztalra téve a játékok, minden meg volt beszélve, hogy mi mikor, és kértem, hogy beszéljen utána, stb. Egyik se sikerült. Na, akkor vettem a kezembe dolgokat, mikor láttam, hogy a 9. viszkit meg a 13. korsó sörét iszta 8:30-kor, és mondtam neki, hogy nem leszünk jóba, és őre átronfolt azzal, hogy a buli közepén megállította a bulit. Hogy na, úgy látom, hogy a DJ kollégának nem jut eszébe több zene, úgyhogy inkább most beszélek. Na, akkor úgy eldurrant az agyam, hogy mi újság van. És igazából ott a helyszínnek a tulajdonosa rakta rendbe a dolgokat, és utána tök jól lement a lakodalom, természetesen nélküle, mert kezembe vettem a mikrofont, aztán 5:30 buli volt. De akkor az a lényeg, hogy a mennyasszony az Ők nem vettek észre belőle semmit. Próbáltuk ezt mindig úgy megoldani, hogy ne lássák azt, hogy itt valahol elcsúszott a dolog, nyilván rajtam kívülálló okokból, de megoldottuk úgy, hogy ne legyen ebből probléma. Meg így a jövendőbeli pároknak, hogyha emiatt aggódnának, gondolom ezek emberi dolgok, úgyhogy előfordulnak ilyen problémák. A lényeg az a probléma megoldás, meg amit említettetek, hogy ez ne látszódjon, és nem is fog, mert ugye nyilván van az a professzionális. És akkor erre most rámondanám az én sztorimat, mert ugye itt pont Jani oldotta meg, majd mondtam mennyasszonynak, hogy semmi probléma, megoldjuk. Amikor a helyszínre érkeztem jóval hamarabb, hogy direkt mindent ugye összeszedjek, és akkor minden videó készen legyen. Szinte. Sőt, együtt mentünk, nem? Csak a körbenézésre. Ja, igaz. Ott voltam direkt hamar,
És hát ugye valamiért a stabilizátor úgy döntött, hogy aznap nem szeretne dolgozni, ami azért is szórakoztató, mert másnap semmi problémája nem volt otthon, és hogy lehet a helyszín nem tetszett neki, és akkor Janit kértem meg, ugye, mint vőfét, hogy gyorsan akkor szerezzünk valamilyen eszközt. Kértél, én mondtam, hagyjad már. Na. Igen, inkább, bocsánatok, azt mondom, hogy ő mondta, hogy akkor szerezzünk igaz, valamit. egy-két telefont hirtelen el kellett engedni, hogy Igen. kinek van és kinek nincs, mert azért volt, már kocintottunk, jó, mikor 3 óra volt? Körülbelül. Jó, hát azért, valljuk be őszintén, kocintani szoktunk az ifjú párral, az a kis picik és 2 cent pálinka lecsúszott előtte, és akkor hát bejöttök érte? Hát persze, mondom, most ittunk az előbb egy 5 perce, hanem ki tudnátok hozni, de szerencsére, aki egy ember hadrafogható volt. Abszolút. És innen is köszönjük neki egyébként a technikai segítséget. Köszi, Matyi. Igen, köszi. Máté már utalt. Csak még nem jött meg. Neked? Csak Neked? nem érkezett. Neked. Ja, nekem? A szolgáltatás díja. Illetve hát ugye tényleg ugye pont erre volt a kérdés, hogy azért ott látszott, hogy megbeszéltük a dolgokat, hogy akkor most itt mi lesz, hogyan lesz, és akkor megérkezett a kérdés, hogy azt mondta, hogy valami baj van, és akkor semmi probléma? Nincs. Ő ne olyankor nem kell semmivel foglalkozni, Abszolút. csak magukkal. Abszolút. A bajjal, igen. a bajjal mi foglalkozunk, és mennyi? 34 fő volt? 37. Vagy 37? 37. De mekkora buli volt? Nagyon jó volt. 5 óra Mekkora 10. bulit. 5 óra 10. Igen, úgyhogy ezt is nem mindig a létszám számít, Nem. hanem a személyek, akik ott vannak. Nagyon fontos, hogy milyen a násznép. Tehát lehetnek itt 150-en, ha 150-ből 130 ember csak azért jött, mert ott kell lenni, és nem bulis, nincs jó kedve, nem esetleg olyan vallása, vagy nem ivott, nem ihat, stb. Nagyon sok múlik a násznépen. Én ezt el szoktam mondani a pároknak is, hogy oké, hogy ti mondjuk nem szerettek egyfajta zenét, vagy egyfajta stílust, de azok az emberek, akik miattatok jönnek, miattuk lesz ez a nagy napotok olyan, amilyen, ezért nekik is kedvezni kell. Ha te nem szereted mondjuk a mulatost, de a nagy szüleitek jönnek, őket is ki kell szolgálni. Persze. Ennyi. Nyilván. Adásunk végére pedig egy kis olyan résszel készültem, hogy üzenjetek így az első adásra, miután mindenki látja, hogy azért előfordulnak konfliktusok, problémák azért minden oldalon, de minden megoldódik. Egy kis üzenetet a pároknak, hogy mire készüljenek, miért ne stresszeljenek, és hogy minden rendben lesz, és hogy hogyan lesz rendben a ti oldalatokról, Jóci? Én azt üzeném a pároknak ezzel kapcsolatban, hogy mindenképpen találkozzanak a szolgáltatóval személyesen, mielőtt sor kerülne a nagy napra. Ez nagyon fontos, mert egész nap együtt leszünk. És ha én egy bunkó vagyok, akkor én egész nap ott leszek veletek, aki bunkó. És hogyha bármi olyan van, ami miatt nem vagyunk egymásnak szimpatikusak, akkor ott gyakorlatilag majdnem egy 20 óra körül időtartamot együtt fogunk tölteni, ami baromi kellemetlen. És sokszor az van, hogy nem találkozunk, de még a referenciákat se nézik meg. Tehát, hogy én nem úgy én nagyon szeretem, hogy utána néznek a dolgoknak. Tehát, hogy megnézik a TikTok csatornát, megnézik a referenciát alaposan, elvárásaik vannak, én akkor abból tudom, hogy ő le fognak adni egy olyan csomagot nekem, ami alapján fogom tudni, hogy mit kell elkészítenem. Tehát igazából, hogyha minden szolgáltató olyan, akivel előtte találkoztál, szimpatikusak vagytok egymásnak, és próbáljanak meg nem a legaljából válogatni, meg talán nem is a legtetejéből. Tehát az a baj, én onnan is hallok olyan sztorikat, amik nagyon furák, a szolgáltatói lista legalja, az meg műszakilag nem megbízható általában. Tehát, hogy próbálják meg az árazásból is megtalálni maguknak azt az ilyen ideális pontot, ami még a büdzsébe is belefér, de lehetőleg olyan szolgáltatót keressenek, aki olyan háttérre rendelkezik, hogy nem csak emberileg, hanem műszakilag, technikailag is meg tud felelni a mai elvárásoknak. Jani, valami üzenet? Üzenet? Hát lenne több is, de viszont meg lesz az első az, hogyha a szolgáltatót keresnek, akkor tényleg nyugodtan hívjanak, írjanak sokszor. Nem, most Messengeren, hogyha küldenek, vagy e-mailbe egy üzenetet, én mindig elküldöm a telefonszámot, meg publikus is a telefonszámom. Hívjanak föl és beszélgessünk. Mert most egy e-mailből én küldök nekik egy árajánlatot. Nem fogják, egy e-mailben nem tudsz hangsúlyt beletenni.
meg egy messenger üzenetbe se. Hívjanak föl, és beszélgessünk fél órát, jó, hát az egy negyed óra, fél órát, így az első körre. Ott el tudom mondani én is, hogy mit, hogy csinálok, ők mit szeretnének, azért nagyjából egy negyed óra, 20 perc, fél óra alatt nagyon sok minden kiderül a szolgáltatóról is, meg a párról is, mert lehet, hogy olyan mondja, a pár nem szimpatikus nekem. Mert azért volt már én is, amikor beleszaladtam olyan lagziba, hogy hát nem kellett volna elvállalni. Nem voltatok igen. Meg hogyha keresnek szolgáltatót, én mindig azt mondom, hogy olyan szolgáltatót válasszanak, aki ha 50 kilométert megy autóval, és szállást kér, ott olyan 10 óra körül már tuti, hogy lesz légkör a fejébe. Mert azért, sofőrrel elmegy. És a sofőrrel jön, igen, és akkor még neki szállást kér a sofőrnek, meg még kaját, piát, mindent. Na, kérjenek számlás szolgáltatót, aki azt mondja, hogy tudok nektek számlát adni. Meg kötünk egy szerződést, amit elolvasnak. És nem csak a szolgáltatót védje az a szerződés, hanem a párt is. Ebben nagyon sok dolog, ebben belehetünk majd egy másik következő részben is akár. Szóval én csak annyit, hogy szerződés, számla, és autóval érkezzen, és autóval távozzon a szolgáltató sofőr nélkül. Vagy kapjon olyan gyerekcsomagot a piából, hogy... Nem feltétlen. Neked, Zoli, valami? Én is ezt szoktam mondani, hogy először beszélgessünk telefonon, és én fontosnak tartom akkor is a személyes találkozót, pont emiatt, amit a Joci mondott, hogy lehet, hogy nem vagy szimpatikus, de ha igen, és mondjuk már a ceremóniamestered, vagy valakid már fix, én azt szoktam mondani, hogy hallgass arra, akit már lekötöttél, mert nagyon fontos, hogy egy olyan csapat dolgozzon a nagynapodon, akik már ismerik egymást, vagy esetleg dolgoztak már együtt, és nem vadidegenek egymásnak, mert nagyon sokat számít egy ilyen rendezvényen, hogy mindenki tudja, hogy ha csak ránézik a másikra, akkor tudjam, hogy mi történik. Úgyhogy... Igen. Mondhatjuk azt, hogy választatok úgy esküvői szolgáltatót, mint párt magatoknak. Legyen szimpatikus. Ez jogos. Jó, nekem a Zoli nem jönne be amúgy most, hát érted. Ja, igen, fiam, vagy azt mondja, hogy akkor már nincsen baj vele. A főlegét meg elviszem én majd, hát most... Legyen. Csak a keret más. Így van, meg hát 10 000 az 10 000, tudod. Tényleg, most erre már most mindent elmondod. Jó, az így igazán. Szerintem teljesen oké. A csapatmunka, meg úgy összességében ezek mind számítanak. Meg én is erre akartam kitérni, amit te mondtál, hogy úgy kell választani szolgáltatót, hogy nyilván meg kell nézni a csoportokat, de én nem hagyatkoznék arra, hanem meg kell kérdezni a tarifát is akár, de nem kell fölmenni a tetejére se, viszont aki olcsó, annak oka van. Annak oka van. Egy szónak is 100 a vége. Ha jó csapatod van, akkor a bulid is jó lesz, a fotód is, a videód is, és mindened. Ennyi. Jó, rendben. Köszönjük szépen a figyelmet. Ez volt a Wedding Crew csapat első adása. Bemutatkozások és sztorik is elhangzottak. Innen Békés Csabáról jelentkeztünk, illetve Békés megyéből, de természetesen azért elmondhatom, hogy itt nem csak Békés megyei sztorik lesznek, illetve nem csak az lesz megérintve. Ebben az adásban ugye egyelőre mindent megtudtunk a szereplőkről, de jelentkezni fogunk még a későbbiekben olyasmivel is, ami érinti a jelenlegi helyzeteket, illetve igazából a generációváltásokat, illetve hogy az elmúlt években hogyan változott ugye a lagzizás, az esküvő. Van-e még rá szükség, mennyiben változott, illetve pontosabban hogyan működik, vagy hogyan fog működni a jövőben, illetve szívesen majd a későbbiekben kitérünk arra is, hogyha esetleg valakinek kérdése van, aggodalmai vannak, vagy esetleg szakmabeli és szeretne elkezdeni, vagy éppen benne van a szakmában, vagy pedig pont ugye mennyasszony vagy vőlegény, milyen tanácsokkal lehet őket ellátni, milyen kérdésekre milyen választ kaphatnak. Lesz szó itt mindenről, árakról, minőségről, illetve mindenről, ami eddig elhangzott. Köszönöm szépen, köszönjük szépen a figyelmet, nektek pedig köszönöm szépen a sztorikat, illetve a mindent, amit megosztottatok. Úgyhogy legközelebb találkozunk mindenkivel. Köszönjük a figyelmet. Köszönjük a lehetőséget. Köszönjük szépen. Sziasztok!